Gál Barbara vagyok, Magyar Képzőművészeti Egyetemen másodéves grafikus hallgató vagyok, és Magyarországon lakom, és a Tislér Zoltán megkeresett, hogy nem-e csatlakoznék a hagyományőrző programjaihoz, és segítenék-e nekik festegetni, meg mindenféle. És először lent a faluba festettem két lovat, Palásti Lovas Egyesület, alakuló Lovas Egyesület keretein belül, aztán utána pedig itt fent segítkeztem. Az első ház az a magyar népművészeti mintákat, kifejezetten a magyar népmesék motívumvilágát eleveníti fel, fölötte pedig az alapítás éve látható, 2006, és a másik pedig Emese Álmát ábrázolja hét vezérrel és Emesével is, és sassal együtt. Nézzük, hogy milyen technikával, hogyan készült mondjuk el az alkotás.